Tőzsér, a hosszú oldalra Vaskó, Sembrivel, és gyönyörű a labda, gól! Minden kívánságom így teljesüljön! Vezetünk Fecesin góljával! A 34. percben megvan a hőnállított vezetés. Fecesi Róbert. De nagy érdeme volt a Zsuzsáknak a szép beadása. Ugye új gólszerzők így nincsen, de hát a fene bánja. Az olaszok ellen már eredményes Fecesi, valóban Zsuzsák ezt nagyon szépen beadta. Onnan tényleg csak bólintani kellett, és ez össze is jött. És akkor kihasználtunk egy ilyen rögzített szituáció utáni lehetőséget, ami szintén nagyon jó.